Mindenki fogyasszon, jó egészséget kívánunk hozzá. Zsíros kenyérhagyma, nem tudom én mi favorit itt minket, Tesco-kor. Szerettük volna illusztrálni azt, hogy mi a helyzet az általunk felnevelt roma diákokkal az iskolában. Tehát van egy alapszintű kínálat, a zsíros kenyér, víz, hogy ezt tulajdonképpen mindenki elérheti. Az oktatás területén mindenki, mint alapszolgáltatás tulajdonképpen elérheti, de hát hozzátok se szólunk, ha kijöntitek magatoknak, ki lesz, ha hozzányúltok, akkor hozzányúltok. Tehát nem olyan fontos elfogyasztani, ha megmarad se baj, de azért ott van. Aztán van egy olyan másik oktatási formula, ahol azt mondják, hogy tehát képzeljének el egy olyan alapítványi iskolát, ahol azt mondják, hogy bárki beiratkozhat, hiszen mindenki előtt nyitva áll a kapu, viszont olyan magas mércét állítanak a házirendbe, a tandíjba, hogy eleve tudják azt, hogy az a cigány gyereknek, a cigány családoknak úgyis elérhetetlen lesz. Mi is azt mondjuk, hogy itt egy jobb szolgáltatás, és ezt igénybe veheti bárki, de vigyázzunk arra, a házirendben lévő tisztaságot tartsuk be. Hát itt is van egy házirend, hogy saraslából ugye nem lehet bemenni. Van nekünk itt egy pedellósunk, illetve szekuritás alkalmazottunk, aki nem nagyon szereti azt, hogy a sáros lábbal bemennek. Enni akarunk. Ugye beletolom az arcodba. Tedd le. Nem érted? Mit rögsz? Hiába vannak bírósági tárgyalások, hiába vannak intézkedések oktatási minisztériumtól kezdve több civil szervezet kezdeményezésére, az iskolafenntartók, a polgármesterek semmit nem tesznek annak érdekében, hogy az iskolai szegregációt felszámolják a településeken. Minden 5. gyerekünket tulajdonképpen hülyének nézik, ez ellen tiltakozunk, a mi gyerekeink nem hülyék, a mi gyerekeink csak esélytelenek. Nincsen a cigányságban annyi bolond gyerek, már bocsánat, nincsen arra szükség, hogy kisegítő iskolába tegyék a gyerekeket, egyszerűen eltart egy olyan pedagógus gárdát, egy olyan rendszert, ahol több ezer pedagógus munkahelyéről van szó. Ez itt a legnagyobb probléma. Jászapáti volt az a város tulajdonképpen most a legutóbbi országjárásunk alkalmával, hogy az embernek a haja égnek állt, kérdőívet kap a másodikos gyerek. Minden egyes tanulónak nyilatkozni kell arról, hogy ki az a másik tanuló, akitől ő fél. És ilyen kérdőív alapján létrehoznak egy 20 fős tanulócsoportot, mert ők kapták a legtöbb szavazatot, arra vonatkozólag, hogy ők tulajdonképpen bűnözői státuszban vannak. Erre az önkormányzat, illetve az iskola igazgató létrehoz egy külön iskolát, de figyelemmel kíséri, mert hogyha jó a magaviselete, mint a börtönbe, akkor fölmehet vissza, tehát a büntetését letölt és visszamehet az osztályba. Kérdezem, uram, hölgyeim, hát mi ez? Hát hol élünk? Az országjáró körút az október 3-ával indul, és tervezeteink szerint a 31-es főútvonalon fog végighaladni. Bárhol, bármely állomáson lehet a menethez csatlakozni. Október 10-ére tervezzük a megérkezést a Hősök terére. Itt színpad lesz felállítva, a színpadon tulajdonképpen szeretnénk azt elérni, hogy csak kizárólag, mivel egy civil önszerveződésről van szó, csak civil emberek szólalhassanak meg, és ezek a civil emberek mondják el az ő saját problémájukat. A Hősök teréről közösen szeretnénk tovább indulni viszont a köztársasági elnök úrhoz, a dísztérre, ahol tulajdonképpen az elkészített petíciót szeretnénk átadni a részére. A petíció úgynevezett gerincét az tulajdonképpen az oktatási szegregációra irányuló felszámolási felhívás, ha úgy tetszik, szerepel, de természetesen ehhez minden egyes romákat érintő probléma sorolva van.
szociális helyzet, igazságszolgáltatás, lakhatási helyzet, tehát nagyon sokrétű munkához való jutás, tehát foglalkoztatás. Tehát minden egyes probléma tulajdonképpen fel van benne sorolva. Nem vagyunk kíváncsiak innentől tovább a roma politikusokra, nem vagyunk, és nincsenek az emberek kíváncsiak arra fajta felszólalásokra, hogy majd a választások előtt fél évvel megkeresik őket, nem nagyon lehet ám már minket becsapni. Tehát valamilyen szinten mi is integrálódtunk, hű de jó, na hát akkor most mi ezt kihasználjuk, és mi civilek csináljuk most ezt az egész fesztivált.